Na, sziasztok! Itt vagyunk újra a második részben. Tekit világomba. Na, előző rész azért lett ilyen hirtelen vége. Elnézést. Mert izé történt. Jaj. 10 percnél ugye leáll a videó felvétel, és én elfelejtettem. 10 percnél jár le. De látjátok, ugyanott vagyok, tehát itt volt a lába, majdnem beleestem. Semmi különös nem történt. Most azt nem értem, hogy most mi... Na, így akartam az igazságot. Na, kicsit villadzik, de nem baj. Ne zavarjon ezt titeket. Jó, ez így. Stabil 30 FPS alá nem megy le. És az jó, na először is ott úgy kezdjük a videót, hogy leállítjuk ezt a kis víz folyamat. De hogy? Csináljuk úgy, hogy így, akkor így, meg ide. Jó. Obsidian. Ez jó, mert... Nikolit. Menjünk oda. Darabont a 128 MC. Na, menj. Most majdnem belesétáltam. Basszus. Na, ne bagszódj. Jó. Jó. Ez megvan, mi van még ott van? Aranymos. Upsi. Menjünk. Ugye ez most nem, ez most mi? Mi van? Mi van? Ez most mi volt? És nincsen chat. Basszus. És miért estem bele? Nagyon jó. Eléget mindenem. Nagyon jó. Ó, akkor megpróbálom visszaadolni a cuccaimat. A francba is nem mentettem el. Hülye vagyok. Akkor így nagyjából megpróbálom visszaadolni a cuccaimat. Sőt, leállítom a videót, hogy milyen cuccaim vannak, és visszaadom darabjára. Ez lesz. Nem szeretnék elveszteni. Ezek sok cuccot, volt nálam 100 000 MC legalább. Összesen. Hú, nagyon megijedtem, hogy most mi van, most? Ja, egy oka lehetett. Kavicsot tettem magam alá. És az leesett. Basszus. Aj, hol haltam meg? Sehol, nem tudom. Nem tett oda semmit. Na. Várjatok. Akkor most mi? Most leások ide. Leások az NPC bányáig. Jaj, na, itt vagyok. És akkor mindjárt jövök. Hát harmadik részben majd jövök vissza. Miután visszaadoltam az összes cuccomat. Na, sziasztok!